Nézd, egy nagy sárga. Én kaptam egy sárgát. Jaj, hát akkor nagyon jó fiú voltál, hogyha ekkora nagy sárgát hozott a Jézus. Meg sok Jézusom! Van még ott egy nagy csomag, azt is bonts ki hamar. Vigyázz a fejedre! Már. Bemondtad neki. meg valami marmos játékot. Akkor ezt bontsuk ki, meg ezekről is vegyünk le ezeket. Hívom rögtön Nadit. Jó. Te hívd Nadit. Én Te akkor most meg... nem érsz rá, jó?